Köszönjük, hogy itt vagy, hogy szeretsz bennünket, hogy a Te Szent Szellemed bennünk él. Halleluja! Köszönjük, hogy mi mindazt, ami itt van, aggodalom, azt letehetjük eléd. Köszönjük, Atyám, a Te hűségedet, szeretetedet, jóságodat, irgalmadat. Irgalom követi a mi minden egyes napunkat. Ámen, halleluja! Köszönöm. Be kell még ezt kapcsolni? Nem, már be van. Jól van. Sok minden van a szívemen. Sok igehely. De már majdnem mindent megemlítettétek ma. Úgyhogy egyszerűen csak azt gondoltam, hogy előről elkezdtem. Eléggé előről. Amikor keresztény lettem, akkor az Úr Regensburgba vezetett engem. És a Glockenkers hétben találtam egy zene- és könyvkereskedést, amit Salomnak neveztek. Természetfeletti módon vezetett engem az Úr el oda. Aztán én ott néhány éven át egyszerűen majd minden nap találkoztunk és zenéltünk. Ez egész egyszerűen felkészítés volt. Egyszer csak az Úr Manfrednak azt a megbízást adta, már korábban adta neki ezt, hogy azokat a könyveket, amik őt úgy megáldották és növekedést adtak neki, hogy ezeket a könyveket Krisztus testének adja. Mert éveken keresztül utazószolgálatot végzett, és látta azt, hogy eléggé nagy hiány van a gyülekezetekben a jó tanításoknak. És ez annyira megindította a szívét, hogy azt mondta, Uram, adj nekem lehetőséget, hogy ezt a jó hírt továbbadjam. Sok könyv volt már neki az üzletben, de észrevettük, hogy sok ezek közül nem annyira jó, és már nem is adtuk el ezeket a könyveket. Mert például az egyik azt írta, hogy Isten gyógyít, de nem mindig, csak akkor, hogyha ez az ő akarata. És tudtuk, hogy igen, bele kell kezdenünk, hogy a jó igét vigyük ki. Például ott volt T.L. Osborne, egy prédikátor, akit Manfred és az édesanyja már azt hiszem, hogy a 70-es évektől kezdve támogattak, tehát ezt a szolgálatot. Kezdetben azt gondolta Manfred, ez egy nagy szolgálat, ezért nekik kell őt támogatniuk, de minden egyes alkalommal, amikor írt T.L. Osborne-nak, egy könyvet kapott tőle, Örülj a bőségnek, vagy a Jó élet címűt, és rájött arra, hogy neki kell őt megáldania, hogy ő tovább juthasson. Tehát Manfrednak kell megáldania T.L. Osborne-ot, hogy Manfred tovább juthasson. És minden egyes alkalommal ugyanazt a könyvet kapta T.L. Osborne-tól. Később aztán írt T.L. Osborne-nak, és megköszönte neki a könyveket. És 1987-ben már eljutottunk odáig, hogy írtunk az Osbornéknak, hogy megkapjuk az engedélyt egy könyv fordítására Isten legjobbja vagy címmel. És aztán nem sokkal később megjött egy ajánlott levél, egy tanúsítvánnyal, amit személyesen T.L. és T.Z. Osborne írtak alá. Egy levél is volt mellette, amiben az volt, hogy megkapjuk a jogokat, és annyira örültek már körülbelül 20 éve imádkoztak egy szolgálatért, ami terjeszti az ő könyveiket, az ő tanításaikat. Például itt van az a Jó élet című könyv, ami nektek is megvan.
Ez tulajdonképpen Németország számára a 60-as évekre volt elkészítve, és Hollandiában volt egy nagy evangelizáció, és ezek a könyvek már készen álltak Németország számára ott. De a német pásztorok T.L. Osborne ellen voltak a jólétről szóló tanítás miatt. És aztán ezek a könyvek Rotterdamban egy nedves pincében álltak éveken keresztül. És aztán, amikor mi megkaptuk az engedélyt ezekre a könyvekre, a fordításra, azt mondtuk, Uram, hogyha vannak még valahol könyvek, akkor kérlek, mutasd meg nekünk. Természetfeletti módon jöttek ezek a könyvek hozzánk. Eleinte Hollandiából, Moosbachból, ettől a szolgálattól, Hollandiából vásároltuk a könyveket, mert ők nem akarták csak úgy egyszerűen kiadni a kezükből ezeket, akartak egy kis üzletet csinálni, és aztán írtunk személyesen T.L. Osborne-nak, hogy még sok könyv van ott, és ő azt mondta, mindegyiket elhozhatjátok. Halleluja! És tudom, hogy ezeknek a könyveknek az emberek közé kell jutniuk. Ez számunkra lett elkészítve. Sok csodát éltünk meg, de mindez azzal kezdődött el, azzal a kívánsággal, a vággyal a szívünkben, hogy ezek a könyveket megkapja Krisztus teste. Nem maradtunk meg T.L. Osborne-nál. Több más szerző jött még ehhez. Igen, ez igazán természetfeletti volt. Nagyon kicsiben kezdtük el a Salom üzletben, és úgy küldtünk ki könyveket, és lépésről lépésre haladtunk tovább, pontról pontra. Rendszeresen minden hónapban vetettünk T.L. Osborne szolgálatába, nagyon hálásak voltunk mindenért. Tudtuk azt, hogy a vetés és az aratás működik. Más szolgálatoknak és szerzőket is támogatunk. Például Kenyont is éveken keresztül írtunk nekik, és vetettünk a szolgálatóba, és többször is írtunk, hogy szeretnénk megkapni a jogokat a fordításra, de mindig csak azt a választ kaptuk, nem, ez nem megy, de mi nem adtuk fel. Aztán ez úgy volt, hogy Kenyonnak a lánya volt az illetékes ebben az ügyben. Írtunk neki, és ő azt válaszolta, hogy hát kárnak találja, hogy az ő apjának a könyvei iránt nincs olyan kereslet. Kicsit keserű volt, hogy mások az apjának az üzenetét továbbadták, és ezért az ő könyvei nem voltak annyira keresettek. Aztán ő meghalt, és a férje vette át ezt, vele is kapcsolatba léptünk, és újra elutasítást kaptunk. Tehát még mindig nem volt ott az igen. És amikor a férj meghalt, Jim és Sophie Bonenmeier, ők voltak Kenyon lányának a jobb kezei. Ők olvasták a mi leveleinket, és látták azt, hogy mi sokat vetettünk, éveken keresztül hűségesen a szolgálatba vetettünk, és egyszer csak azt mondta a Szent Szellem, itt vannak ezek az emberek, ezek azok az emberek. És azt hiszem, hogy 2000-ben vagy 1999-ben volt az, hogy megkaptuk ezeket a jogokat ezekre a könyvekre. És ez egy nagy áldás volt, amiért nagyon-nagyon hálásak voltunk. Például Manfred ezeket a könyveket csak tanulmányozta és tanulmányozta, és amelyik könyvet tanulmányozta, még van könyvem tőle, már kiestek a lapok, annyit tanulmányozta, mert annyit forgatta a könyvet, aztán betette egy mappába, hogy sorban legyenek, és tudtuk azt, hogy ez az a tanítás, amire Németországnak szüksége van. És aztán folytatódott tovább Copelanddel. Nagyon-nagyon fontos volt, hogy mi hűséges voltunk azon a kicsin, amit az Úr adott nekünk.
mindig hűségesek voltunk, és nyitottak voltunk. Például Regensburgban volt egy kis hangstúdiónk, és aztán egy testvérnő készített egy felvételt ott, és aztán magával hozott egy másik hívő asszonyt, aki elmesélt, hogy Angliából ott volt egy asszony, aki kapcsolatot keres a Copeland könyvek számára, és mi azt mondtuk, Copeland? Nagyon szívesen vennénk ezeket a könyveket, és aztán segített nekünk, hogy kapcsolatba lépjünk velük. Angliában Kim Freebirddel már megvolt a kapcsolat, de ez egy megerősítés volt, és mindez azért volt, mert hűségesek voltunk. És ez úgy volt, hogy Németországban már volt egy másik szolgálat, aki elkezdte ezeket a könyveket forgalmazni, de ők nem voltak teljesen hűségesek, nem fizették a szerzőnek megbeszélt díjakat, és aztán le kellett ezt adniuk. És kerestek aztán egy olyan szolgálatot, aki ezt tovább folytatja. És mi aztán elkezdtük ezt csinálni. És haladtunk tovább. És folytatom én is, hogy Copeland további könyveit fordítsuk. Számomra Gloria és Kenneth Copeland olyanok, mint a szellemi szülők. Ismeritek őket, ugye? Sok mindent tanultam tőlük. Például Gloria írta, hogy nekik nagyon sok adósságok volt. Kezdetben hogy semmiük nem volt. És aztán később csak azt olvastam, hogy hát most ezt a házt tervezik, aztán egy másik új házat terveztek, és így tovább. És azt gondoltam magamban, Uram, ha ez náluk működik, akkor nálunk is működik ez, nem? Ez mindig ösztönzött engem, hogy én is tovább menjek, és nem maradjak állva ott, ahol vagyok. Például Regensburgban volt egy lakásunk, egy régi házban, ahol az üzlet lent volt. Használt bútoraink voltak, de én kifényesítettem a bútorokat, és úgy helyreállítottam, amilyen szépre csak lehetett. És aztán Rundingba költöztünk, az Úr ott adott nekünk egy házat, halleluja! Ez egy nagy áldás volt. De nagyon sok türelemre volt szükségünk, mert hogy nem volt a Regensburgi házra vevő. Kezdetben. Azt mondták, hogy hát most ezt a házat eladni, ez nehéz, de az Úr számára ez nem volt nehéz. Mi mindig megköszöntük, hálát adtunk, és vetettünk is ezért, hogy megjön a megfelelő vevő erre a házra. És behívtuk a vevőt. Korábban még el akartam mesélni ezt Charles Capps-től. Ismeritek őt, ugye? Nagyon jó tőle ez a kis könyvecske, és egy bizonyság van arról, hogy hogyan szabadult meg a helytelen gondolkodástól és beszédtől. Ő farmer volt, és amikor ő vetett, tehát ő már sok éve keresztény volt, és vetett, de amikor ő vetett valamit a talajba, akkor azt mondta, hát, hogyha jön a következő fagy, akkor újra minden megfagy. Állandóan negatív módon beszélt, de egyáltalán nem volt ennek tudatában, pedig keresztény volt, és mégsem volt ennek tudatában. És aztán egyszer csak részt vett egy rendezvényen, ahol Kenneth Hagin tanított a helyes és helytelen gondolkodásról és beszédről. És észrevette, hűha, pontosan észrevette, hogy hát el kell, hogy kezdjem a megfelelőt, a helyeset beszélni és gondolni. Nem folytathatom így tovább. És amikor elkezdte Isten igéjét beszélni és gondolni, ő ezen a területen az egyik legerőteljesebb a megvallásokkal, meg a hittel, a hit megvallásokkal. Ezek olyan üzenetek tőle, amik
nagyon-nagyon erősek. Ha az ember ezt úgy csinálja, ahogy ő, ha az ember elkezdi ezeket a dolgokat mondani, például neki is volt egy projektje, házaknak az eladása, és a házakat nem tudta rögtön eladni. Odament a házakhoz, az ördög azt mondta, hát ez sosem lesz eladva. És aztán ő letekerte az ablakot, oda nézett a házra, és azt mondta, hogy ha. És aztán azt mondta, és te, ház, téged eladnak, és jön a megfelelő vevő. És aztán oda ment a következő házhoz, és ugyanezt tette. Nevetett, és ő azt írja, hogy el kellene kezdenünk. El kellene ezt kezdenünk. Az a fontos, hogy az ember ezt higgye. Tehát a következő háznál ugyanezt csinálta, újra nevetett, és aztán már egyáltalán nem gondolt erre egy ideig, és aztán egyszer csak ott volt a vevő. Igen, halleluja! Mi is úgy tettük ezt, azt mondtuk, köszönjük Uram, hogy a megfelelő vevő jön, aki pontosan ezt a házat akarja, és méghozzá pontosan úgy tetszik ez neki, ahogy van, és hajlandó megfizetni ezt az árat. És pontosan így volt ez. Jött egy állatorvos, és azt mondta, hát ez a kerti házacska pontosan úgy van, ahogy ezt én szeretném. Nagyon lelkes volt, és szerette volna. De eltartott néhány hónapig mindez, tehát kitartással kellett lennünk, és hinnünk. Én annak idején az egész hozományomat, amit a házasságkötéskor kaptam az esküvőn, azt belevetettem az új házba, mert azt mondták, hogy ha szeretnétek ezt a házat itt, akkor támogassatok engem. Annak idején ő hitelre építette ezt a házat, amit megvettünk, de hogyha nem tudunk fizetni eddig és eddig, akkor ez nem lesz meg. És aztán én belevetettem az én hozományomat, és hittem. És minden a megfelelő időrendben működött. Dicsőség legyen az Úrnak ezért. Akkor is, ha az ember valahová vet, nem szabad, hogy az ember kételkedjen. Például, amikor a Regensburgi lakásban voltunk, nem voltunk ott rövid ideig, de a legjobbat kihoztuk belőle, és aztán megkaptuk a házat, és ez még nagyobb áldás volt. És aztán ott még részben használt bútoraink voltak, de szerettem volna egy új konyhát. Először csak használt konyhám volt, és az Úr azt mondta nekem, légy elégedett azzal, amit megvan. És aztán én nagyon mindig tisztán tartottam a konyhát, és Avancininél olvastam, hogyha az ember bizonyos dologra hinni szeretne, akkor havonta adjon adományt. És én aztán ezt feljegyeztem, oké, rendben, akkor most ebben a hónapban például 50 eurót az új konyhára vetek. És aztán később, utána olvastam, körülbelül 1-2 éven keresztül rendszeresen az én konyhámért vetettem, és imádkoztam, és vetettem azért, hogy én egy új konyhám legyen. És aztán 7 év múlva, miután megvettük a házat, akkor lett egy új konyhám. Halleluja! Igen, ez működik. De nem szabad, hogy az ember feladja, akkor sem, hogyha a mag nem lesz rögtön látható. Például a magvető elveti az igét, de amikor következő nap odamész, és ásol, akkor még nincsen ott semmi. Egyszerűen csak vetni, és újra csak vetni kell.
és elvárni az Úrtól, hogy ő a maradékot, a többit megteszi. Nem szabad, hogy az ember csalódott legyen, hogyha ez rögtön nem tűnik úgy, hogy működne. Nálunk sem jött minden rögtön, amikor mi elvártuk és hittük. De lépésről lépésre tovább mentünk, és tovább mentünk. És nem hagytuk magunkat elbátortalanítani. És sok számla jött, amikor azt mondtam, oké, most kifizetem a számlát hitben, én ezt átutalom, és az Úr feltöltötte a mi bankszámlánkat. Tényleg. Hogyha az ember mozog és tovább megy, és azt teszi, amit az Úr akar, akkor ő újra feltölti a mi számlánkat. Azt mondja, teszteljetek engem, próbáljatok meg engem. Gyakran volt így, hogy könyvet nyomtattunk, és ez gyakran több ezer márkába vagy euróba került, amit egyszerre ki kellett fizetnünk. És hogyha az ember elhozza a könyveket, akkor készpénzzel fizet. Aztán újra hittük, hogy az Úr feltölti a számlánkat, és így is volt, mindig így volt. Hiszem, hogy nagyon fontos, hogy az ember mozgásban maradjon, és nem maradjon állva, ha az Úr megbízza valamivel. Manfred egyszer mondott nekem valamit, amit igazán a lelkemre helyezett, és ezt a jegyzetfüzetem legelejére oda is írtam. Ha megszűnik a pénz áramlása egy szolgálatban, vagy egy munkában, vagy a te életedben, akkor megszűnik a szolgálat, és megszűnik létezni. Ki kell valamit adni, hogy áramlás legyen. Ha nincs áramlás kifelé, akkor nincs, ami visszajöhetne. Pontosan. És ez nagyon-nagyon fontos. Számomra még az is nagyon-nagyon fontos volt. Nekem személyesen, hogy Istenre figyeltem. Őre úgy, mint a forrásomra. Hogy ő az én forrásom, ő egyedül a forrásom. Nem egy ember vagy más, hanem ő. És még tudom, amikor egyszer azt mondta, adj nekem mindent. Én szeretnélek téged megjutalmazni. Én vagyok a jutalmazód. Én. És amikor ezt tényleg megtettem, akkor az Úr tényleg hatalmasan megjutalmazott engem. Igen, az Úr hűséges. Igen, állja a szavát, amit mond, az igaz. És azt szeretné, hogy az ígéretei mind megvalósuljanak az életünkben. Tényleg. És még azt szerettem volna mondani, hogy az Úrnak nem tetszik, hogyha az örökségének a gazdagsága nem a hívők kezében van. Mindig az érdekelte, hogy népe a legáldottabb legyen, és a legjómódúbb legyen. Mindig ez volt Isten akarata, hogy mi legyünk elől, ne a pogányok. És az Ószövetségben, ha megnézed Jobbot, Jobb gazdagabb volt, mint bárki a keleten lakók között, vagy Salamon király a maga idejében a leggazdagabb és a leghatalmasabb volt a földön. Ábrahám jómódú volt, és Ábrahám idős volt és tehetős, és az Úr mindenben megáldotta őt. Izsák olyan gazdag lett, hogy a filiszteusok irigykedtek rá. Igen. És az ős keresztény gyülekezet nem szenvedett szükséget. Isten vágyik arra, hogy minket, a gyülekezetét az utolsó napok legvégén Jézus visszajövetel előtt gazdaggá tehessen. Olyan ígéreteket adott nekünk, amik azt mondják, hogy a pogányok gazdagsága hozzánk kerül. Ézsaiás 60:11 azt mondja, hogy egyedül az Úr áldása tesz gazdaggá. Példabeszédek 10:22. És hogy a pogányok gazdagsága a gyülekezetnek lett félretéve. Ámen. Gyakran teszem ezt. Azt mondom, amikor megyek, köszönöm, hogy a pogányok gazdagsága nekem lett félretéve, és hogy ez hozzánk jön. Igen, halleluja.
Haladok előre, és nem hagyom magam elbátortalanítani, mindegy, hogy néz ki a helyzet, én megyek tovább. Hiszek a többen, a több áldásban. Halleluja! És egy igehelyet is akartam nektek adni. Aggeus, 2. fejezet, a 6-tól a 9. versig. Aggeus 2, 6-tól 9-ig. Denn also spricht der Herr der Herrscharen. Mert ezt mondja a seregeknek, Ura, egy kevés idő van még, és én megindítom, megrendítem az eget és a földet, a tengert és a szárazt, és meg akarok minden nemzetet rázni, és jönni fognak a nemzetek értékei és gazdagsága, és én meg akarom tölteni e házat dicsőséggel, azt mondja a seregeknek, Ura. Enyém az ezüst, és enyém az arany, azt mondja a seregeknek, Ura. Nagyobb kell, hogy legyen e második ház dicsősége, kenete és jóléte, azaz az utolsó idő gyülekezetének dicsősége, kenete és jóléte, mielőtt Jézus hazavisz minket, az elsőnél nagyobb kell, hogy legyen, az elsőnél, az őskeresztény gyülekezetnél, azt mondja az Úr, a seregek Ura, és ezen a helyen adok békességet és bőséget, azt mondja a seregek Ura. Ő annyi mindent szeretne még adni nekünk, sok mindent akar még adni nekünk, de hinnünk kell és elvárni, és kinyújtani magunkat ezért. Az Úrnak vannak még tervei, és ezt is el akartam mesélni. Egyszer csak azt mondtam az Úrnak, itt vannak például a Copeland-dék, újra és újra új házat terveznek, és mindig használt házunk volt, használt bútoraink, és én azt mondtam az Úrnak, ha majd egyszer csak innen kiköltözök, sosem gondoltam, hogy kiköltözök, de ha kiköltözök, akkor elvárom, és hiszem azt, hogy egy új házba költözök. És most ez így van, nem sokára beköltözhetek egy új házba. Halleluja! Ez tényleg az Úr volt. Hiszem, hogy nagyon-nagyon fontos, hogy az ember hű legyen azon, amilyen megvan, és ne legyen elégedetlen. Így van az autóval, és egy egész kicsi fehér Fiatunk volt. Egy kicsi autónk, de mi gondoztuk és ápoltuk ezt. És vártunk. Egyszerűen vártunk. Ez egészen fontos, hogy az ember jó gondoka legyen annak, amilyen van. Mert az Úr azt mondja, hogy aki a kicsin hű, az a nagyobban is hű lesz. De hogyha még a kicsin sem vagy hű, hogyan bízzon rád többet? Pontosan. Tehát, hogy bízzunk az Úrban. Sok minden van még, amit mondanék. Van még egy kis időnk, ugye? Halleluja, danke Jesus. Halleluja, köszönöm Jézus. Du kannst haben, was du sagst. Amit mondasz, az a tiéd lehet. Mit deinen Worten wählst du A Leben szavaiddal oder Tod, életet Armut vagy oder halált, Reichtum, szegénységet, Krankheit oder gazdagságot, Gesundheit. egészséget vagy betegséget választasz. Adhatod a tizedet, a 10%-ot a gyülekezetnek, keményen dolgozhatsz, és imádkozhatsz jólétért, de hogyha a szavaid negatívak, és nem egyeznek meg Isten igéjével, akkor úszhatsz az adósságban, és harcolhatsz, és éppen, hogy kijöhetsz a pénzedből. Nagyon-nagyon fontos, hogy az ember ellenőrizze a gondolatait, és azt, hogy mit mond, miután vetett például. Meg kell nézni. Mit mondtam éppen most? És szólnunk kell a körülményhez újra és újra.
Ami még nagyon-nagyon fontos, úgy hiszem, hogy az ember hálás minden nap, és dicséri az Urat, és magasztalja őt mindazért, ami megvan tőle. És ő mindent meg fog neked adni, hogyha hálás vagy. És hogyha szereted őt, ha közösséged van vele, és haladsz tovább, mindegy, hogy mi történik. Akkoriban, amikor Manfred az Úrhoz ment, nem vártam én ezt el. Ez mindannyiunk számára érthetetlen volt. De én nem hagytam, hogy ez elbátortalanítson engem. Atyám, azt mondtam, örülök, hogy mehetek tovább, és hogy csinálhatom ezt. Hogy lehetőségem van, hogy az ige kimenjen. Nem engedtem, hogy elbátortalanítson ez a helyzet. Én hiszek benned, és bízom benned. Te velem vagy. Te megmutatod nekem azt az utat, amin mennem kell. Olyan sok kincset bíztál ránk, és köszönöm neked ezeket a kincseket. Kimenni. Köszönöm, hogy ezek kimennek. Én bízom benned. Te vagy a forrásom, te vagy a jutalmazóm. Nem hagysz el engem, sosem hagysz a pálcban. Olyan gyakran megéltem. Az Úr csodálatos. Csak köszönetet tudok mondani. Köszönöm, Jézus, mindazt, amit te nekünk megadtál. Álljatok mindannyian fel. Valamit felolvasok, és ti velem együtt megvalljátok mindez. Isten ismeretével vagyok feltöltve. Minden bölcsességgel és szellemi belátással. Az ő akarata az én jólétem. Gott erfreut sich meines Wohlergehens. Isten örül az én jólétemnek. Er gibt mir Kraft, ő erőt ad nekem, Reichtum zu erlangen, hogy gazdagságot szerezzek, damit er seinen Bund auf Erden aufrichte. Hogy felállítsam az ő szövetségét a földön. So wie ich gebe, wird mir gegeben. Ahogy én adok, úgy adnak nekem is. Ein gutes, vollgedrücktes, gerütteltes und überfließendes Maß. Egy jó, megrázott és színig telt mértéket, bőséges mértéket. Tisztelem az Urat a tulajdonommal, und den Erstlingen meines Einkommens. És az én bevételemnek a zsengéjével. Meine Scheunen sind mit Überfluss gefüllt. Az én csűrjeim bőséggel tele vannak. Und meine Keltern laufen über von Most. Ich bin wie ein Baum gepflanzt an Wasserbächen. Olyan vagyok, mint egy fa, amely forrás mellé van ültetve. Frucht zu meiner Zeit. Gyümölcsöt hozok megfelelő időben. Meine Blätter verwelken nicht. Und alles, was ich tue, gerät wohl. Leveleim nem száradnak el, és mindaz, amit teszek, sikeres. Die Gnade Gottes bewirkt sogar, Istennek a kegyelme ráadásul eléri, auch wenn ich Fehler mache. hogy akkor is sikeres vagyok, ha hibát követek el. Ich bin gesegnet in der Stadt und gesegnet auf dem Land. Áldott vagyok a városban, és áldott vagyok a városon Ich bin kívül. gesegnet bei meinem Eingang Áldott vagyok bejöttemben, und gesegnet bei meinem Ausgang. és az én kimenetelemben is áldott Gesegnet sind vagyok. mein Korb und meine Vorratskammern. Áldottak az én kosaraim, és az én éléskamráim. Meine Bankkonten, Geldanlagen. Áldottak a bankszámláim, és a Gesundheit und Beziehungen blühen auf. kapcsolataim, és az egészségem Der felvirágzik. Segen des Herrn kommt auf mich in allen Bereichen meines Lebens. Az Úr áldása jön az én életem minden területére. Ich habe meine Lust am Herrn und er gibt mir, was mein Herz begehrt. Kedvem telik az Úrban,
és ő megadja nekem azt, amire a szívem vágyik. Ich habe keinen Mangel. Nincs hiányom, nem látok Gott szükséget, begegnet all meinen Bedürfnissen mert Isten betölti minden szükségemet nach seinem Reichtum in Herrlichkeit in Christus Jesus. az ő gazdagsága szerint dicsőséggel a Krisztus Der Herr Jézusban. ist mein Hirte und mir wird nichts mangeln. Az Úr az én pásztorom, nem szűkölködöm. Jesus kam, damit ich Leben im Überfluss habe. Jézus azért jött, hogy bővölködő életet éljek. Da ich den Überfluss der Gnade und die Gabe der Gerechtigkeit empfangen habe, Mivel a kegyelemnek a bőségét és a megigazolás herrsche ich im megkaptam, Leben als König durch Jesus Christus. királyként uralkodom Jézus Krisztus által. Der Herr hat gefallen am Wohlergehen seines Dieners. Az Úrnak tetszik az ő szolgája Und die jóléte, Segnungen Abrahams gehören mir. és Ábrahám áldásai hozzám tartoznak. Halleluja, danke Jesus. Halleluja, danke Jézus. Halleluja. Köszönöm Jézus. Amen. Amen. Und das ist was ihr jeden Tag einfach tun könnt, dass ihr Minden nap das tehetitek ezt, bekennt. hogy megvalljátok Zum Beispiel in diesem mindezt. Minibuch von Charles Például itt Capps. van Charles-Capsnek ez a mini könyvecskéje, kis füzetecskéje, ez speciálisan a pénzügyekről szól. Itt van például, hogyha például valaki egy munkahelyet szeretne, ehhez is van itt egy imádság, hogy az ember a megfelelő munkahelyet megkapja, vagy különböző területekre, tehát ha valamit például el szeretnél adni, vagy valamit vásárolni szeretnél, imádságok vannak beleírva, megvallások. És az ember ezt megvallhatja. Több más kis füzetecske is van. Fontos, hogy Krisztus teste, a keresztények az ígéreteket vegyék, magukhoz ragadják, és ezt szólják minden nap, mindaddig, amíg ez nem látható. Mindaddig, amíg ez ott nincs, amíg nem lehet látni. És ne hagyják magukat elbátortalanítani, hogyha a mag nem rögtön látható. Az ember egyszerűen menjen tovább, és mondja azt, hogy halleluja, Uram, dicsérlek téged, és köszönöm, te vagy az én gondoskodóm, te vagy a forrásom, sosem hagysz pálcban. Jézus jó. Az Úrnak megvan a terve. És itt is hiszem azt, hogy mindent az Úrtól kell elvárnotok, és rá kell tekintenetek, és ő mindent létrehoz. Neki vannak termei számotokra. Ezek itt vannak. Ezek itt vannak. De még idő kell, és kitartás, és türelem, és ez láthatóvá válik. Amen. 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 Halleluja. Halleluja. Danke, Jesus. Köszönöm, Jézus. Er ist treu und Az Úr hűséges. ich glaube, dass er wirklich in jedem von euch Hiszem, hogy mindenkinek közületek ugyanazt tudja és akarja. Ő korlátlan, nekünk kell ezt elvenni, elfogadni, elvárni, elfogadni, magunkhoz venni, és aztán ő tud hatni, elérni mindezt. Halleluja. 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 Halleluja, Jesus.